Sziasztok! Ezt a selfie videót a Futsal Hungary kérésére csináltam, és azt szeretném nektek bemutatni, hogy milyen volt az elmúlt egy hét, amióta kint vagyok a Kanári-szigeteken. Július 29-én érkeztem ki, az edző külön kérésére, hogy egy-két nappal korábban érkezzem meg, mint a többi játékos, hogy lássam, hogy hova is jövök pontosan. Kijött értünk a reptérre, elhozott a lakásba, amit azonnal is foglalhattunk, letettük a bőröngyeinket, és meghívott egy közös ebédre, ahol átbeszéltünk egy pár dolgot. Segítségemre volt a testvérem, aki kijött velem, mert ő beszél spanyolul. Utána pedig megmutatta a sziget szépségeit. Másnap meghívott a saját házába, ahol találkozhattam az elnökasszonnyal, az asszisztens hölgyel, és egy új brazil csapattársammal, és a családjával. Viszont ami ennél is fontosabb, hogy szerdán kezdtünk el edzeni. Az egész hét az nagyjából arról szólt, hogy megismerjék egymást az új játékosok, hiszen rengeteg új játékos érkezett a csapathoz, és a héten különböző játékok, egy-két érintős pörgős focik voltak, cicáztunk, labdatartások voltak, kis területen való játékok, és mind arra szolgált, kíváncsi volt, hogy hogyan funkcionálunk, mint csapat. Az igazi erőfelmérő az hétfőn kezdődik, akkor kezdődnek az erőléti edzések. Csütörtökön még vár rám egy orvosi vizsgálat, hogyha ott minden rendben van, akkor a következő szezont azt itt töltöm a Kanári-szigeteken. Nagyon várom már, hogy elkezdődjenek a felkészülési mérkőzések és a bajnokság, hiszen nagyon kíváncsi vagyok, hogy maga a spanyol bajnokság milyen erőt képvisel. Egyetlen egy bökkenő van, hogy a spanyolok ugye egyeneságon kijutottak, a magyar válogatott pedig playoff meccset játszik Lengyelországgal, és amikor a magyar válogatott mérkőzést játszik, akkor itt a spanyol bajnokság már menni fog. Tehát, hogyha a magyar válogatott számít rám, és beívnak a válogatottba, akkor itt az első 3 mérkőzésen nem tudok majd játszani. Amit nagyon sajnálok, viszont ami még fontosabb az, hogy a magyar válogatott kijusson a 2018-as szlovéniai Európa-bajnokságra. Úgyhogy egyelőre itt tartok, izgatottan várom a folytatást, úgyhogy ennyit tudtam nektek most mondani. Köszönöm szépen, sziasztok!